2006-ban vásároltuk meg ezt a céget, két cseh társammal, én pedig felvidéki vagyok, szlovák állampolgár. Azóta létezik ez a cég. Nyomdaiparba szállítunk különböző festékeket, higítókat, és később kibővítettük ragasztókkal, fóliákkal, és most öntapadó tekercseket vágunk a címke gyártásához. Főleg a magyar piacon kezdtük, de most már több mint 50% exportpiacunk van. Szállítunk a környező országokba, van saját logisztikánk, autóink vannak, tartálykocsink, sofőrjeink, akik ADR-es termékeket szállítanak. 2006-ban forgalmunk az volt 600 millió, és 10 emberrel dolgoztunk, most 6 milliárd, az egy kicsivel több, és 50 ember. Családi vállalkozásról beszélünk, tehát itt dolgozik a fiam, a lányom, a feleségem, és én is, és emellett a többi kollégát pedig próbáljuk úgy kezelni, mintha ők is családtagok lennének. Van egy motivációs rendszerünk, ami egész jól működik, tehát hogyha a cégnek jól megy, akkor az emberek is megérzik azt. Ez az alapja mindennek. Az én szlogenem, ami megtalálható az autóinkon is, tartálykocsin is, a legyen színesebb az élet.